Az alábbi videóban Petőfi Sándor Egy gondolat bánt engemet című művét elemzem. A művet nem fogom felolvasni, az alábbi linken meghallgatható Besenyei Ferenc előadásában, azonban a diasorra bemásoltam a verset, így az könnyedén nyomon követhető. Ami a mű keretkezési körülményeit illeti, Petőfi Sándor a Felhők ciklus válságköltészete után magához térve egy egészen más irányba indult el. Először a Váradi Antalnak írt 1946 májusi levelében jelenik meg az a forradalom előtti optimizmus, ami a társadalmi problémák megoldását egy háborúban látja. Valamint Széchenyi egyik cikkére reagálva írta a verset. Ebben Széchenyi egyébként azt írta: Ó Istenem, ne hagyj elvesztem puha ágyban, vagy kályhasút mögött. Ha lehet, hazámat szolgálva halljak meg. Ez az eszme jelenik meg Petőfi Sándornak ebben a művében. A mű 1946. december 31-én keletkezett, tehát szilveszteri vers, aféle összegzés és egyben az új év köszöntése is. A világváltozás előtt állt, ez már tisztán érezhető volt az 1946-os év végétől, maga Petőfi pedig a francia forradalom történetét és Marx előtti utópikus szocialisták tanait olvasva arra következtetésre jutott, hogy az emberiség egy világforradalom küszöbén áll. Petőfi prófétai látnoki költő szerepet vett magára, innen a forradalmi látomás költézet megnevezése korabeli verseinek, ami a most tárgyalt műre is jellemző. Ami a cím értelmezését illeti, a cím Egy gondolat bánt engemet, tehát maga az engemet személyes névmása hangsúlyozza az egész mű személyes voltát. Itt a gondolat, mint érzés, azon belül rossz előérzés értelmezhető, tehát már magának a mű címének van egy negatív csengése. Maga a cím tekinthető téma megjelenőnek abban a tekintetben, hogy a továbbiakban az őt bántó gondolatot fejti ki és részletezi a lírai én. A cím egyes szám első szemében íródott, azaz maga a lírai én a vers elbeszélője, és szinte egész végig magánbeszédnek tekinthető, eltekintve az utolsó két sor megszólítottjától, a szent világszabadságtól. A versben a költő személyes érzéseinek rögzítése történik, a cím emellett jelen idejű. Ami a műfajt, illetve a műfaj sajátosságokat illeti, műfaját tekintve rapszódia, erre jellemző a zaklatott lelkiállapot, az erős érzelmek széles skálája, aminek hatására a mű szerkezete nem tud kötött formát felvenni, és az egyes részeket a képzelet és az asszociáció kapcsolja össze. Közvetlen szubjektív elbeszélésmód jellemzi, ezt erősíti az engemet, az én nekem, a legyek, a hangnem pedig emelkedett, gyakori felkiáltásokkal, ilyen a ne íj halált adj Istenem, ne íj halált adj én nekem. Ami a mű alapgondolatát és a költemény hangulatát, hangnemét illeti, a műnek egy bántó alapgondolata a lassú, az észrevétlen elmúlás, amit élesen szembeállít a költő az általa vágyott hősi, nagy hatású halállal. Éppen ezért a költemény kezdeti hangulata lázas, sürgető kérés, könyörgés, ami a végére lehalkul, lenyugszik, és az ünnepélyes, lassú gyászzene felváltja az elharsogott világszabadságot és a fújó paripák zaját. Ami a mű szerkezeti felépítését illeti, szerkezetileg és tartalmilag 5 nagy egységre tagolható a mű. Az első a természetes halál, a második a monumentális nagy hatású halál, a harmadik a forradalmi látomás, a negyedik a vágyott hősi vég, az utolsó pedig a hősök tisztelete. A mű első részében rögtön megjelenik a központi elem a halál, azon belül a lassú, természetes halál, ami által az ember, mint a gyertyalángja, vagy mint a hervadó virág lassan lesz az enyészeti, és ami ellen a költő hevesen, 2 egymás utáni felkiáltásban tiltakozik a már előbb is említett ne íj halált adj Istenem, ne íj halált adj én nekem sorokban. A jelentéktelenség az észrevétlen távozás a világból, amelyet a titkos és az üres szavak hangsúlyoznak, elviselhetetlen gondolat a költő számára, és el is utasítja.
második részben a hirtelen, hatalmas, nagy hatású halál jelenik meg, ami a romantikus stílus visszaköszönése a műben. A költő inkább lenne egy fa, amelyen villám fut keresztül, vagy egy kőszírt, míg a hegyről a völgybe egetföldet rázó mennydörgés dönt le, tehát mindenképpen valamilyen romantikus, monumentális halált haló lény akar lenni. Itt az elemi erők által elpusztított természeti lények élesen szemben állnak az előző részben felsorolt halálnemekkel, és az is egyértelműen érzékelhető, hogy míg az első részben az átlagember nagy tettektől mentes elfogyásáról van szó, addig a második részben a kiválasztott hős elemekkel dacoló képe jelenik meg. Azonban az elmondható, hogy még ez a halál is egy passzív halál nem, márpedig a költő cselekvő halálra, tehát ennél többre vágyik. A rész végén a 3 pont és a kötőjel is ezt bizonyítja, ami a költő további töprengésére utal, a valóban vágyott halál leírásának megfogalmazását megelőző csendre. A harmadik rész egyetlen monumentális, feltételes módú versmondatnak tekinthető. Ebben a költő megfogalmazza látomását, vízióját a közelgő forradalomról. Meghatározza a teret, a síkra lép, ami egyszer mind utal a harcmezőre, és az Alföldre, ami mindig az otthon és a szabadság képe volt a költő számára, és ugye egy hatalmas teret jelöl meg, ahol minden rabszolganép helyet kap. Igen mozgalmas képsorok kapnak helyet ebben, valamint a következő részben is, mind hang, mind színhatások terén. Ez bizonyítja a piros ló arccal, piros zászlókkal, az elharsogják, és ebben a részben jelenik meg először a vers kulcsszava, a világszabadság, amit külön sorban ír felkiáltó jellel. A piros szín itt a piros ló, a kiáltástól, lelkesedéstől kipirult arcokra utal, a piros zászló, valamint a vér színe, itt a szabadság színe is. Tehát a harcot és a szabadságot egybeköti a költő. A negyedik részben végre meg tudja fogalmazni a vágyott halált, a hősi halált, amelynek a terét is megszabja, a harc mezején történik vele, ott folyjon az ifjúi vér ki szívemből, tehát a helyhatározók ismétlése erősíti a vágyott halálkép terét. Az erős hanghatások továbbra is megmaradnak, s ha Ajka örömteli végszava zendül, azaz meghal, azt akarja, hogy az acéli zörej, a trombiták hangja, az ágyúdörej elnyomja azt, és a holttestén át fújó paripák száguldjanak. Tehát a költő számára nem az a fontos, hogy mások lássák, hallják és tudják, hogy ő hősként halt meg, hanem hogy ő maga tudja. Tehát a cselekvő hősi halál tudata hoz a költőnek megnyugvást, valamint az, hogy hozzá tudott járulni a kivívott diadalhoz. A részvégi pont és gondolatját pedig felvezeti az utolsó rész már megváltozott hangulatát. Az utolsó 6 sor éles ellentétben áll a korábbiakban, abból a szempontból, hogy nyugodt, békés, elégedett hangnemet vesz fel, minden lecsendesedik, lelassul, ünnepélyes, lassú gyászzene csendül, ahogy a hősök előtt tiszteleg a nép, akik egy közös sírba kerülnek, és életüket adták a szent világszabadságért. Itt már nem egyszerűen világszabadságot ír, hanem ellátja a szent jelzővel. A költőnek az aktív halál, az önfeláldozás jelenti élete küldetését, és egyszer mind értelmét is. A műben számos költői eszköz megjelenik, mind alakzatok, mind szóképek. Alakzatok terén a mű egészét áthatja a természetes halál és a hősi halál, valamint aktív és passzív halál ellentéte, amit ugye az elhervadó virággal szemben állított, villámsújtotta fa is hangsúlyoz. Többször él a költő az ismétlés eszközével, minden esetben azért, hogy hangsúlyozza akaratát, ne éj halált adj, Istenem, ne éj halált adj én nekem, valamint a helyhatározók ismétlése, ott tessem elén, ott folyjon vére, ott hagyjanak, ott szedjék össze elszórt csontomat. Emellett a világszabadságot, magának a műnek a kulcsszavát is kétszer írja le a költő.
A változás csupán az, ahogy már a korábbiakban is említettem, hogy az utolsó sorban még a szent jelzővel is ellátja, tehát mindenek felett álló világszabadság. Alliterációként említhető a féreg foga, ami ugyebár rágja a virágot, és ennek okán elhervad. Szóképek terén leginkább hasonlattal él, amikor a különböző halálnemeket érzékelteti, tehát mint a virág, mint a gyertyaszál, metaforaként pedig a legyek fa, melyen villám fut keresztül, legyek kőszírt, mint hegyről a völgybe sorok említhetők, hiszen a lírai jén önmagát ezzel a villámsújtotta fával, illetve zuhanó kőszírttel azonosítja. A mű egyéb nyelvi kifejező eszközei a jelzős szerkezetek, mint a titkos féreg, az eget-földet rázó mennydörgés, a piros lóarc, valamint az acéli zörej. A mű versformája és versritmusa. A versformáját a rapszódiákra jellemző kötetlen forma jellemzi, tehát astrófikusnak tekintjük. A sorok szabálytalan hosszúságúak, ami mindig az adott versrész hangulatához igazodik, rímelése pedig páros rímű, rímképlete AABB, tehát engemet, halni meg, virág, rág. A mű kezdeti, lassú, elmélkedő hangvételét hosszabb, kevésbé dinamikus sorok kísérik, jambikus sorok, míg a csatajelenetben felgyorsul a mű, intenzívebbé válik, rövidebbek a sorok és anapesztusok jellemzik. Azt az érzést keltve, mintha a költő nem tudna elég gyorsan, elég nyomatékosan közölni és érzékeltetni a vágyát. A temetés ünnepies hangulatát végül lelassul tempó és pondeusok biztosítják. A mű korstílusa, stílusirányzat a romantika jegyét viseli magán. A mű, mint ahogy már említettem, mindezt bizonyítja a gazdag képi világ, az erőteljes hanghatások, ugye acéli zörej, fújó paripák, amiket már említettünk a korábbiakban, csak úgy, mint a nagyfokú zeneiség, ami erős hangulatiságot kölcsönöz a műnek, tehát ez a lázadó, buzdító hangnem, ami az egész művet átjárja, a romantikus stílus egyik jellemzője. A vers helye és szerepe a költő munkásságában, mint ahogy már a legelején említettem, forradalmi látomás költészetének központi verse a mű, ami közvetlenül a válság korszaka után következett. Ide tartozik még egyébként a 19. század költői, valamint az Ítélet című vers is. A kétféle halálgondolat, a hősi és a passzív halál már egy ideje foglalkoztatta a szerzőt, csak úgy, mint a közösségért vívott harc és a magánélet közti egyensúly megtalálásának nehézségei. A világszabadság eszméje pedig egyre inkább központi téma lesz a költőnél. Annyit említenék befejezésül, hogy az utókor számára az is fokozza a mű hatását, hogy tudjuk, vagy hát sejtjük, de inkább tudjuk, hogy a költő végül tényleg egy ilyen hősi halált halt a szabadságért. Köszönöm szépen a figyelmet!